Ezt a dalt küldi Friminka Attila, az édesapukája, és a felesége Hajni lányuknak, Virágnak születésnapja alkalmából, és a két testvére, az öccse Atika, és a húga a Lara, és a férje a Jocó, és a kisfia Alexander, és a fikusz a bátyja, a Melinda lalája, a Janika, a testvére, a Marcello az öccse. Nagyon-nagyon sok szeretettel és kívánnak neki nagyon-nagyon hosszú életet, és nem utolsó sorban én, a Pere és a kedves családom, és kívánunk neked erőt, egészséget, hosszú életet, boldogságot az életben, és 100 évig erőben, egészségben tartsuk meg a születésnapodat. A Veszbaktáli Működő. Boldog születésnapot! Hogyan mondjam most el neked, hogy én téged szeretlek, hogy köszönjem én most neked, mindazt, hogy itt vagy te neked. Attila Karipeszkiseny, te vagy lányom a mindenem, jó, hogy te vagy mi nekünk, nem lennék én oly boldog én, ha nem lennétek ti nekem. Köszönöm én, Istenem, hogy itt vagy most te nekem. Ez a legszebb ajándék nekem. Ettől boldog az én szívem. Attila Karipeszkiseny, Kariki Virág, azt nagyon kamer.